Mutatok két videót. Amíg nézed a videókat, figyeld a saját belső testi érzeteidet, illetve figyeld a gondolataidat. A videók után pedig fel fogok tenni néhány egyszerű kérdést. Első videó. Második. És most a kérdések. Melyik videónál érezted azt, hogy fú, de rávetném magam, azt a mindenit, de jól néz ki? Hol érezted azt, hogy szinte elindul a nyálelválasztásod? És végül, melyik videót választanád, melyik ételeket választanád, akkor is, hogyha tudnád, hogy nem teszel jót magadnak, például mert nagyon hizlalnak. Kommenteld ide a válaszodat most, adok egy kis időt erre. Hát persze, hogy a második videó, a habos, krémes sütemények, a pizza, a tejszínhabos sékek, hát persze, hogy az. De miért? Azért, mert ezek ultrafeldolgozott ételek, így vannak megcsinálva, és rengeteg cukrot tartalmaznak. Márpedig a cukor addiktív. Már a gondolata, a látványa, az elképzelése is függőséget okoz. De miért? És mi köze mindennek a demenciához? És főleg, mi köze mindennek a demencia megelőzéséhez? Erről lesz szó a mai videóban. Engem Fehér Zitának hívnak. 13 évig dolgoztam Angliában, mint demensápoló. És láttam, hogy mit tesz a demencia tökéletesen funkcionális emberekkel. És bennem is felmerült az a gondolat, hogy hogyan előzhetem meg? Mit tehetek azért, hogy én majd egyszer ne járjak így, és ne legyek a családom terhére? Nyomába eredtem a demencia megelőzésének, és amit találtam ebben a videóban és a következőkben is megosztom veled. A videó végén pedig nagyon konkrét, ingyenes, hétköznapokba beilleszthető, egyszerű módszereket fogok ajánlani arra, hogy hogyan tartsd karban az agyadat. Ebben a témakörben tőlük tanultam a legtöbbet. De mindenek előtt nézzük meg, hogy mi is az, amit megelőzünk. Ha van Alzheimer-kóros családtagod, akkor nem kell sokat magyarázni arról, hogy mennyire nehéz ez a betegség. Hogy esik szét a személyiség, hogyan épülnek le az értelmi funkciók, és hogyan marad a családtagodból olyas valaki, aki, hogy úgy mondjam, előző verziójára épp hogy csak nyomokban hasonlít. Ha viszont nincs Alzheimer-kóros vagy más módon demens családtagod, akkor azt kell tudnod a betegségről, hogy ebben a betegségben az agy leépül. És mivel az agyi funkciók leépülnek, ezért tulajdonképpen az egész test és a szellem is, az értelmi képességek is elromlanak, leépülnek. És a betegség második felétől 24 órás ápolásra szorul a beteg. Magyarországon körülbelül 1 millió ember érintett ebben a betegségben valamilyen módon, világszerte pedig nagyjából 50 millió. Ez a vezető halálok az egész világon, és az egészségügy, illetve a tudomány nagy-nagy rejtélye, mert hogy gyógymódja nincsen. Viszont nagyon sokat tehetsz a megelőzésért te magad a hétköznapokban. És ebből a videóból az fog kiderülni, hogy amit megeszel, az közvetlen összefüggésben van az agyad egészségével. Ennek a videónak az alaptétele a következő. Az agyad energiával működik, meg az egész tested is, de ma csak az agyról beszélünk. Ha jó minőségű energiát adsz az agyadnak, ami a táplálékból származik, pont abból, amit megeszel, akkor jól fog működni. Ha azt is lehetővé teszed, hogy az energia be tudjon jutni az agysejtekbe, akkor jól fog működni az agyad. Ha rossz minőségű, tápanyagtól megfosztott ételt eszel, ami egyébként nem is étel, hanem iparilag feldolgozott valami, akkor nem fog jól működni az agyad. Vagy ha amit megeszel, abból nem tud bejutni az agysejtekbe az energia, akkor sem fog jól működni az agyad. A döntés tehát a te kezedben van, de mielőtt rátérünk a döntésre, nézzük meg, hogy valójában mi is történik akkor a testünkben, amikor megesszünk valamit. Mondjuk, megettél egy tányér krumplifőzeléket. Könnyen belátható, hogy ez a krumplifőzelék a testedben már nem krumplifőzelékként van jelen, hanem átmegy mindenféle biológiai és kémiai folyamaton, és lebomlik. És lesz belőle energia, alapanyag. Lesz belőle glükóz.
leánykori nevén ez a vércukor, tehát bármit eszel, fel fog menni a vércukrod valamennyire. A glükóz pedig az az energia alapanyag, amiből, ha a sejtekbe be tud jutni, akkor energia lesz. Tehát jól fog működni az agyad, friss lesz, jól tudsz gondolkodni, nem vagy álmos, nem ül rajtad agyköd, tehát jól működik az agyad. Arra foglak kérni, hogy képzelj el egy teherautót, amely teherautó tele van szállítmánnyal. Ez a szállítmány a glükóz. A teherautónak pedig van egy sofőrje, és a sofőr pedig az az ember, hormon, ami bejuttatja a glükózt, mert ez egy alapanyag, a sejtekbe. A sofőr neve pedig inzulin. Na most normális esetben az történik, hogy amikor megeszed az ételt, lesz belőle glükóz, és ez a glükóz az inzulin, tehát a sofőr segítségével bejut a sejtekbe. Az inzulin kopogtat a sejtek ajtaján, az az ajtó megnyílik, bedönti a glükózt, az inzulin, és onnantól kezdve a sejtekben energia lesz belőle. Tehát, hogyha te jó minőségű ételt ettél, friss zöldségeket, jó minőségű húst, tápanyagdús ételeket, akkor ez a glükóz az inzulin segítségével, a sofőr segítségével be tud jutni a sejtekbe. Ez az egészséges működés. Na de, hogyha mindig van azon a teherautón glükóz, ha túl sokszor jön a teherautó, akkor egy idő után az inzulin hiába dörömböl a sejtek ajtaján, nem nyitnak ajtót. Vagy azért, mert megsüketültek, vagy azért, mert elegük van, már ne dörömböljön annyit az inzulin. Egyszerűen nem nyitnak ajtót. És ennek a hétköznapi neve az inzulin rezisztencia. Amit pedig hétköznapokban tapasztalunk is, az az, hogy jól meghíztunk. Mert annak a cuccnak valahol tálorodnia kell, ha már nem jutott be a sejtekbe, hogy energia legyen belőlük. És ezért állandóan magas a vércukorszintünk, és az pedig előbb-utóbb mindenképpen hízáshoz fog vezetni. Azaz, ennek az egész folyamatnak az a vége, hogy rengeteget eszel, viszont a sejtjeid éheznek, mert nem jutott be az energia. Hogyan nyilvánul meg ez a hétköznapokban? Úgy nyilvánul meg, hogy azt érezzük, hogy jaj, de nagyon kéne egy kávé. Úgy nyilvánul meg, hogy alig tudok gondolkozni, mert mintha vatta lenne az agyamban, meg is nevezzük egyébként, hogy agyköd ül rajtam. Amikor jól bekajáltunk a második számú videóból, a pizzából, a dobos tortából, meg még a tejszínhabos italt is ráküldtük, akkor utána meg is nevezzük, hogy kajakómám van. Mert ott van a rengeteg glükóz a vérünkben, magas a vércukor, de közben meg éheznek a sejtek. Most ezt tapasztalod a mindennapokban. És most tágítsuk ezt ki úgy, hogy ez minden nap megtörténik. Éveken, évtizedeken keresztül. És ez a folyamat lezajlik az agyadban. Mi történik akkor? Tényleg csak egy lépésre vagyunk annak megértésétől, hogy ha az agysejtjeidben nem jut be az energia, mert nem tudja az inzulin bejuttatni, akkor azért nem olyan nagyon nehéz belátni, hogy bizony akkor el fognak sorvadni azok az agysejtek. De ez nem kedről szerdára történik meg, hanem elkezdődik a 40-es években, folytatódik az 50-es, 60-as években, és majd 65 felett lesz az a mennyiségű romlás az agyban, amikor azt mondják, hogy hát ez bizony az Alzheimer-kornak egy ilyen határ életkora, mert 65 év felett bizony alaposan megnő az esélye az Alzheimer-kornak. De mindehez az életmód vezetett, és ezen belül is az, hogy mit ettél meg legnagyobb százalékban. Kezded már érteni, hogy mennyi minden van a kezedben, hogy megelőzd ezt a borzasztó kort? Mert azt, hogy mit eszel, azt, hogy hányszor eszel egy nap, az senki más nem dönti el, csak is és kizárólag te. Az agyunk egy mindösszesen 1,5 kilónyi szerv. De annyira bonyolult a működése,
annyira nagy az energiaigénye, hogy mindaz, amit megeszel, abból alapból 20%-ot le is nyúl gyorsan a működéshez. Ha gondolkodni kell valamin, vagy stressz alatt van, tehát kicsit még jobban kell, még intenzívebben működnie, akkor ez föl tud menni 30%-ra. Tehát az a minőségű tápanyag, amit te oda küldesz neki, az alapvető fontosságú egyrészt a jó agyműködés szempontjából, tehát a mindennapokban is, hosszú távon pedig az Alzheimer-kór megelőzése szempontjából. Hogy még jobban megértsük a dolgokat, mindig érdemes visszanyúlni ahhoz, hogy mire csinálta meg a természet az agyunkat. Az agyunkra nyugodtan elmondhatjuk, hogy bár a legokosabb, intelligensebb szervünk vezérli az egész testet, minden működésünket, de mégis igaz rá az, hogy tulajdonképpen egy ilyen kőkorszaki szoftverrel fut, mert hogy a világ az olyan mértékben bonyolult, ami az agy számára tulajdonképpen befogadhatatlan. Mert hogy mire készült az agy, hogyha most csak az ételt vesszük alapul? Arra készült az agyunk, hogy étel az nagyon ritkán van. És amikor van, akkor se csak úgy ott terem, hanem nagyon sokat kell érte melózni, hogy egyáltalán legyen. Föl kell mászni a fára, le kell szedni a gyümölcsöket, a vadat el kell ejteni, és mindez vagy sikerül, vagy nem. Tehát berendezkedett az egész szervezetünk arra, hogy nem mindig van étel. Sőt, sokszor napokig nincs étel. Amikor meg van, akkor abban az ételben gyakorlatilag semmennyi cukor nincsen. Mi a helyzet azzal, ahogyan ma eszünk? Oda megyünk a hűtőhöz, kinyitjuk, szájunkba tömjük. Semmiféle erőfeszítést nem kell érte tenni. Az is lehet, hogy elkészítve megrendelem 2 kattintással az appon keresztül, és fel is hozzák nekem a második emeletre. Fél óra múlva ott van az étel. Semmilyen erőfeszítést nem kell érte tennem. Föl se kell állnom a kanapéból. Most gondolj bele, hogy az, amire van az agyunk, meg egyébként a testünk, a mozgása, hogy az ételt meg tudjuk szerezni, az ma ki van iktatva. Teljes egészében gondolkodni se kell hozzá, meg még a székből se kell fölállni hozzá. Na most az, hogy az étel mindig elérhető, mindig rendelkezésre áll, és ráadásul fel is van dolgozva, az azt jelenti, hogy állandóan magas a cukorszintünk. Állandóan. És ezért az inzulinból, amikor megpróbálja a sofőr bejuttatni ugye a sejtekbe az energiát, akkor a sejtek lezárnak, és azt mondják, hogy nem tudok ennyit befogadni, hagyjál békén, ne dörömbölj. És nem nyitnak ajtót. És ezért van az, hogy ott van a vércukor a véredben, a sejtjeid éheznek, te pedig hízol. És a hízás, a felesleges kilók az alapja a krónikus betegségeknek, és igen, egyenes összefüggésben vannak az Alzheimer-kórral is. Mert hogy visszatérve arra az étel környezetre, amiben élünk, bemegyek a nagyáruházba, és ha megnézed, akkor gyakorlatilag elhagyod a gyümölcsös, zöldséges pultot, és onnantól kezdve semmi más nincs, mint ultrafeldolgozott ételek. Az ultrafeldolgozott ételek, tehát az agyon cukrozott, agyon sózott, agyon ilyen minőségjavítózott cuccok, azok egyenes összefüggésben vannak az Alzheimer-kórral. Megemelik a vércukrot, megemelik a szervezetben lévő toxikus anyagokat, és ezáltal nem tesznek jót az agyműködésnek. Semennyi tápanyag nincs bennük, tehát nem tud belőle az agy jó minőségű energiát csinálni. Valamilyet nyilván tud, de lesz benne egy csomó melléktermék is. Itt megint hadd mondjak egy analógiát. Nagyon nem mindegy, hogy mivel fűtöd a házadat. Hogyha természetes, jó minőségű fával fűtöd, akkor az energia, tehát a hő is jó minőségű lesz, meg nem kerül a levegőbe, meg a falakra mindenféle toxikus melléktermék. Ellenben, ha beleborítod a kályhába a kuka tartalmát, amiben minden van, akkor is lesz valamennyi meleg, tehát energia, de ott lesz egy csomó melléktermék, egy csomó toxikus cucc, és feketék lesznek a falaid. Körülbelül ezeket a folyamatokat képzeld el az agyadban. Tehát beborítod a rengeteg rossz minőségű, tápanyag nélküli, ultrafeldolgozott, agyon cukrozott
15 elszámot tartalmazó kaját, abból is lesz valamennyi energia, mert az agy kapni fog utána, hiszen működni akar, de lesz egy csomó mellékterméke is. Például az a béta-amiloid, ami az Alzheimer-kór kialakulásával közvetlen kapcsolatban van. Mit lehet tenni? Mindez, amit elmondtam, az egyben meg is fordítható. Tehát ezek a tények, de van egy másik oldala, hogyha ez igaz, márpedig igaz, akkor annak a döntése és a te kezedben van, hogy melyiket választod. Ételt eszel, vagy ultrafeldolgozott cuccot. Naponta 2-3-szor eszel jó minőségű dolgot, vagy egész nap csipegetsz, és az inzulin szintedet állandóan föntartod. Ha az elsőt választod, jó minőségű, tápanyagban gazdag ételt eszel, nem pedig ipari cuccot, és naponta 2 vagy 3-szor, közben békén hagyod az emésztőrendszeredet, akkor tettél az agyad egészségéért. Naponta 3-szor minimum van erre alkalmad. A te döntésed. Ha viszont úgy döntesz, hogy állandóan gyors kaját, meg ultrafeldolgozott cuccokat eszel, akkor pedig abba az irányba tettél, hogy hosszú távon az agyad leépüljön. És az Alzheimer-kór irányába mozdultál el. Nem azért, mert rossz ember vagy, nem azért, mert így akarod, hanem mert nincs róla információd. Ebből a videóból viszont kiderül, hogy mégiscsak van. Szóval nézzük meg a szabályokat. Jó? Fogok mondani 4 olyan fontos dolgot, amit ha a hétköznapjaidba beillesztesz, miután feldolgoztad ebben a videóban elhangzó információkat, rengeteget teszel az agyad egészségéért. Úgyhogy nézzük az elsőt, jó? Az első és legfontosabb tehát. Nézzél körül a konyhában, a kamrában, és nézd meg, hogy milyen ultrafeldolgozott cuccok vannak. A ketchup, a majonéz, az agyon cukrozott dolgok, az előre elkészített ételek, a joghurtok, a chipsek, a kekszek, a csokik, és így tovább. Tehát minden, ami szép, színes zacskóba van csomagolva, és van rajta egy halom elszám, cukorsó, mindenféle ízfokozó. Azok az ultrafeldolgozott ételek. Azok nem ételek, azok arra valók, hogy a gyártónak profitot csináljanak, mert sokáig elálljanak a polcon. Jövő ilyenkor is az a ketchup még eladható lesz. Ezeket mellőzd. Nézd meg a kamrádban található friss zöldségeket és gyümölcsöket, meg krumplit és efélét. Nézd meg, hogy mik azok, amiket úgy vettél meg, hogy nem kellett hozzájuk külön magyarázó táblázat, hogy mik ezek, hanem pontosan tudod, hogy mi az, mert krumpli, mert répa, mert brokkoli, mert tej. Ezek azok az ételek, amikkel jót teszel az agyadnak. Az ultrafeldolgozottakkal rosszat teszel az agyadnak. Tiéd a döntés. Második szabály. Hagyd abba a nassolást. Ezt már ma megteheted. Miért? 2 okból. Egyrészt, mert soha nem répát, meg brokkolit, meg friss dolgokat szoktunk nassolni, mert az nem olyan jó. Az nem olyan finom. Az nem váltja ki azt, hogy fú, de megennék egy kis nyers répát, ugye nem? A fú, de megennék egy kis csokit, meg igen. Ez az egyik, tehát nem olyat szoktunk nassolni, ami jó az agyunknak és a testünknek. A másik, minden egyes alkalommal, amikor valamit beteszel a szádba és annak íze van, inzulinválaszt fog elindítani. Tehát ha te egész nap eszegetsz, akkor az inzulin szinted egész nap fönt lesz. Az inzulin meg dörömböl a sejtek ajtaján, hogy hadd rakja már le ezt a rengeteg rakományt, de nem tudja. Ez az inzulin rezisztencia, amitől pontosan egy lépés a cukorbetegség, amitől meg pont egy lépés az Alzheimer-kór. Széthúzva időben, de a folyamat ez. A 3-as számú szabály. Reggeliz sósat. Reggel, amikor beállítod az inzulin szintedet egész napra, felejtsd el a kakaós csigát, a túros buktát, a 3 cukros kávét és a kakaót, mert ezek olyan mértékben dobják meg az inzulin szintedet, amitől egész nap össze-vissza fog fluktuálni. Hol nagyon magas lesz, hol leesik. Hol nagyon magas, hol leesik. És te csak azt fogod érezni, hogy egész nap sóvárogsz, fú, de ennék valamit. Oda megyek a hűtőből, bedugom a fejem, hú, mit kéne enni? Veszek egy csokit, veszek egy fornettit. Itt egy túrorudi, ott egy túros batyú. Azért, mert a vércukrod nem egyenletes, hanem össze-vissza fluktuál. Tehát
Milyen a jó reggeli? Van benne mindenféleképpen protein, tehát túró, sajt, tofu, hogyha vegetáriánus vagy. Van benne tehát protein, fehérje. Van benne rost, például friss gyümölcsökből egy reszelt sárgarépa, egy saláta, egy bármi. Ez tehát a jó reggeli. Ezzel fogod beállítani úgy a vércukorszintedet egész napra, hogy ne legyen fejfájásod és ne sóvárogjál egész nap. És a negyedik szabály, amit tényleg nagyon egyszerű betartani, az, hogy azonnal hagyd abba a cukros italok fogyasztását. Igen, ebben benne van a frissen facsart narancslé is. Az összes szörp, a kóla, minden, ami cukrot tartalmaz, energiaital, szénsavas, cukros, akármik. Miért? Ez olyan, mintha így ráöntenél a vércukorszintedre azonnal cukrot. Nem csak olyan, hanem az. Nagyon hamar megemelik a cukros italok az inzulinszintedet, utána vissza fog esni, és jön a sóvárgás, amikor megint eszel, aztán megint, tehát egy ilyen ördögi kör alakul ki. A cukros italok elhagyása a legfontosabb annak érdekében, hogy egyenletes legyen az inzulinszinted, és védd az agyadat az Alzheimer-kortól. Nagyon fontos tudnod, hogy a demencia évtizedek alatt alakul ki. Amikor észreveszed családtagodon, netán magadon, az első jeleket, hogy mindig visszakérdez, hogy nagyon feledékeny, hogy furcsa lett, hogy olyan konfliktusaink vannak, amit nem szoktak, addigra már legalább 2 évtizednyi rombolás van az agyában, aminek az egyik eleme az, hogy mit evett. A dolog sok tényezős, tehát ma csak az ételt emeltük ki. De egy biztos, hogy amikor megjelennek a tünetek, akkor már késő. Addig tudsz valamit tenni, amíg nem jelentek meg ezek a kezdeti tünetek. Addig viszont minden egyes napon a te kezedben van a döntés. Ételt eszel, vagy ultrafeldolgozott ipari cuccot? Energiát adsz az agyadnak, vagy nem adsz energiát az agyadnak? Ha egy dolgot viszel el ebből a videóból, akkor az legyen, hogy a sejtjeidnek, az agysejtjeidnek a működéshez energiára van szüksége. Az, hogy mennyi energiát kap, milyen gyakran kap energiát, milyen minőségű energiát kap, az csak is rajtad múlik. Azzal, hogy te választod meg, hogy mit eszel, és milyen gyakran eszel. Én abban a reményben köszönök el, hogy most megértettél valamit, amit idáig nem. És a videó végére azt is megértetted, hogy tényleg nagyon sok múlik rajtad a mindennapok kicsi döntéseiben. Hamarosan jövök további hasonló tartalmakkal, nagyon konkrét összefüggéssel és hétköznapokba beilleszthető cselekvésekkel a te agyad védelmében, hogy ne legyél Alzheimer-kóros. Sziasztok!